Szőlő utcai javítóintézetről már mindenki hallott eleget, úgyhogy nem arról beszélek, hogy pontról pontra mi történt ott, hanem csak a saját véleményemről. Egészen pontosan arról, hogy fiatalkorúakat bántalmaztak, és mit gondolok erről. 10 évvel ezelőtti felvételek kerültek elő, nem egy, nem kettő, hanem több. Elég egyértelmű, hogy a felvételeken látható erőszak az nem önvédelem, tehát minden formában törvénytelen. Nevelők verik a fiatalokat. A kigyúrt nevelő kirántja az 50 kilós srácot a kanapéról, és a fejét az asztalba vágja, aztán a földre fekteti és tapossa, és megrúgja. Egy másik felvételen pedig egy bottal fenyegetnek egy srácot. Először az volt a szöveg, hogy nincs semmilyen Szőlő utcai ügy, aztán az, hogy van, de nem érintettek fiatalkorúak. Aztán most az a szöveg van, hogy van ügy és kiskorú áldozatok is vannak, de megérdemelték a veréseket. Az ember gyomra felfordul a felvételektől is, meg a bántalmazókat védő reakcióktól is. Volt, amelyik előadta, hogy ez csak fegyelmezés, és különben is cigányok, tehát akkor rendben van. Viszont az a helyzet, hogy önvédelmen kívül bárkit bántani tilos. Tilos a börtönben, tilos a javítóintézetben, tilos a gyermekotthonban, tilos az iskolában, utcán, szórakozóhelyen, mindenhol. Akár roma, akár nem roma az illető, akire kezet emelnek. Tilos és kész, mert tiltja a büntető törvénykönyv. Persze amellett az íratlan, morális törvénykönyv is tiltja. Erre jött néhány reakció, hogy ti nem tudjátok, mi van odabent. Már elnézést, de tudom, de most nem erről van szó. A kérdés, hogy a verés önvédelem volt-e vagy sem. És nem volt az. A többi meg mellébeszélés. Meg hogy egymást is verik bent a fiatalok. És ez mire érv? Ha 15 évesek bántják egymást, akkor abból az következik, hogy a nevelők még náluk is aljasabbnak kell, hogy legyenek. Nekik még a fiataloknál is kevesebb eszük kell, hogy legyen. Dúró Dóra mondja, hogy a bűnözők büntetése fontosabb kéne legyen, mint a jogaik. Ez fantasztikus, csak hát fiatalkorúak büntetése az az, hogy be vannak oda zárva. Nem azt a büntetést kapták, hogy terrorizálják és verjék őket a kigyúrt smasszerek. Nem tetszik? Adjon be törvényjavaslatot, hogy lehessen veréssel büntetni. Tessék. De jelenleg nem lehet. Nem csak, hogy fiatalkorúak javítóintézetében nem lehet, de a felnőtt börtönökben sem. És ez a másik, amit szándékosan kevernek most a kormányoldalakon. A javítóintézetet börtönnek mondják. Pedig hát nem az. Elvileg ég és föld a különbség a kettő között. Meg ahelyett, hogy a nevelőknek néztek volna utána, helyette a fogva tartottak adatait hozták nyilvánosságra, akik az áldozatai voltak az intézet is terrornak. Hogy volt, amelyik lopott, csalt, rabolt, meg hasonlók. Ez elég szomorú, de ennek mi köze a benti erőszakhoz? Mindenki tudja, hogy javítóintézetben nem ártatlan báránykák kerülnek, de verni akkor sem lehet őket. Volt, aki az előzményeket pedzigette, de az erőszak egyetlen elfogadható formája az az önvédelem, illetve a jogos védekezés. A felvételeken nem látszik ilyen. Ott bosszú történt, az izmos nevelők élvezettel bántalmazták a tőlük sokkal gyengébb tizenéves fiúkat. Azt is mondták, hogy ártatlanok a nevelők, semmi rossz nem történt. Minden teljesen jogos volt. Akkor meg felmerül az a kérdés, hogy a rendőrség miért állított elő közülük egy csomót, és miért van most komoly nyomozás ellenük. Legalább 3 ellen van már eljárás, volt amelyik verte a fiúkat, volt amelyik asszisztált hozzá és fedezte az erőszakot elkövető nevelőket. És hogy a tizenéves fiúk bűncselekményeket követtek el? Igen, azért voltak bezárva. Rajtuk kívül kik lesznek még bezárva? Reméljük, hogy a nevelők, akik szintén bűncselekményeket követtek el azzal, hogy erőszakosan rátámadtak a fiúkra. Felvetődik az a kérdés is, hogy az, hogy vernek egy gyereket vagy fiatalkorút, az mit eredményez. Attól rögtön jó útra tér, és mentálisan, meg lelkileg egészséges ember válik belőle. A tanulmányok szerint nagyon nem. És mint az kiderült, akit a videóban megtapostak, ő is visszatért a bűnözői életbe.
Persze még ezzel is manipulálnak. Azt állítják a hírekben, hogy a videóban megvert személy az nem gyerek, hanem egy 25 éves bűnöző. Na ez nem igaz. A felvételen 15 éves volt, azóta eltelt 10 év, és most 25 éves. De a kormány már annyira nem tudja, hogy mit csináljon, hogy a propagandisták előrángattak más ügyeket is. Most Szögi Lajost emlegetik valamiért. Sőt, ami még ennél is undorítóbb, elővették pénzes Henrietta ügyét, és azt tobogtatják. A lány fotóját mutogatják, és ráhivatkozva akarják igazolni a benti 15 évesek megverését. Ez már egyértelműen a halott gyalázás egy formája. Persze ezeknek semmi sem szent. Nincs bennük egy szemernyi emberi érzés, átment propaganda robotba az összes. És hogy miért vergődnek ennyire? Mert az ő felelősségük, és mert sok éve szólva lett a hatóságoknak, hogy csináljanak valamit, mert erőszakos bántalmazás megy az intézményben, de azok nem tettek semmit, csak megvédték az elkövetőket. Most meg kiborult a Billy. Felelősségvállalás helyett ezt az ügyet is arra használják fel, hogy az ellenzéket támadják vele. 16 éve tartozik alájuk az összes intézet és javítóintézet, de most sem vállalnak felelősséget, helyette gyűlölködve köpködnek az ellenzék felé. Szóval összefoglalva arról van szó, hogy igen, bűnelkövető fiatalok vannak javítóintézetben. A büntetés az, hogy ott kell lenniük. Nem, nem lehet őket megverni, bántalmazni, megerőszakolni, stb. Aki megteszi, annak szintén börtönben van a helye, és nem nevelőként, hanem rabként. És veréssel nem lehet senkit jó útra téríteni, az csak ront a helyzeten. A nevelő ott ne kungfu harcos legyen, és ne viselkedjen úgy, mint egy részeg, aki erősre itta magát, hanem alkalmazzon pszichológiát, olyan legyen, aki meggyőzi bent a fiatalokat arról, hogy a bűnözés nem vezet semmi jóra. És a meggyőzést ne ököllel, hanem észérvekkel tegye. És nem vagyok balliberális, csak a törvények és a logika szempontjából vizsgálom ezt az esetet.